beszerző körút van, tegnap ugyanis ugye tönkrement a Foxnak a csillapítása. Na most, hogy el tudjam küldeni szervízbe, gyorsan vadásztam tegnap neten, és most megyünk és veszünk egy tartalékteleszkópot, amivel átvészeljük a szervízidőszakot. Ha minden igaz, még 3-4 óra és ott vagyok Pesten, címen, aztán meglátjuk. Na, sziasztok! Megérkeztünk a Nagy Budapestre, a címre, és hát ő itt Judy. Egy RockShox Judy, Silver TK verzió, tök egyszerű, acélbecsúszó, viszonylag egész szép állapotban van, 15 000 forint volt, úgyhogy ő lesz most az ideiglenes villácskánk. Most pedig mehetünk haza és beépítjük. Na, sziasztok! Hazaértünk a kis túránkról. Megjött Judy. Egy egész szép állapotú kis villa egyébként. Ez teljesen alap Silver TK 30-as acélbecsúszó, de szép állapot, boostos, nekünk ennyi a lényeg. Egészen addig, amíg a jelenlegi Fox vissza nem ér a szervízről majd. Úgyhogy ja, most le lesz bontva a Fox, bemegy a RockShox a helyére, aztán ha kész a szervíz, akkor vissza lesz építve minden. Gyorsan nekilátunk lebontani. Lehet, hogy a videó végére egy ilyen bike check rész is be lesz illesztve. Ha már úgyis úgymond együtt bontjuk szét. Nem lesz kérdés, hogy miből áll a technika. Sajnos így ezáltal ez a tegnapi Mátra maratonos pályabejáró sztori, ez így elég szarul végződött, hogy a Fox elköszönt, legalábbis ideiglenesen. Hoppá! Azt el is felejtettem.
Szóval itt van a mi kis betegünk, ami egy Fox Float 32 SC Performance. Nagyon jó kis 1440 g-os villa. De hát ezt most szervizbe küldjük. Közben csaltam egy kicsit, és átraktam a kormánycsapágynak a csészéjét a Foxról. Most pedig beillesszük a helyére. Mehet rá a kormányszár. Nagyon minimálisan, rövidebb a nyaka. Egy pár milliméter, 3-4 milliméter híján nem ér végig a stucniba. De ez nekünk nem olyan nagy gond. Ezzel még együtt tudunk élni. Még egy szederke. Ugye felcsorozzuk a féket. Majd, ha minden megvan, akkor kerék vissza. Egészen addig, amíg nem lesz kész a Fox, addig Judy fogja nekünk szolgáltatni a csillapítást. Ha minden igaz, sok baj nem lesz vele. Ugyanis nemrég kapott olajcserét. Azóta csak nagyon minimálisat ment. De majd meglátjuk, hogy milyen lesz. Az a nyelv. Visszadobjuk az első kereket. Most kicsit nehezebbek leszünk. Úgy 1 kilóval, de a lényeg, hogy megy. Vagyis, hogy menni fog. Majd meglátjuk, hogy
Hogyan? És miként? Nagyon szuper! Na, készen van. Jöhet a próbakör. Még próbakör előtt, ahogy ígértem, alapesetben ez egy 2018-as Rock Rider XC500. Legalábbis annak készült. A Truvativ Stylo hajtómű az megmaradt. 8000-es XT fékek, Newman Performance 30 kerekek, féd aggyal. Elől ugyebár most kapta meg a Judit. Elől is ott a kis XT fékünk. SRAM GX 12 sebességes váltással van. A Rock Ridernek a 900-as szériájáról az XC rész stucni. Egy standard egyenes 760-as kormánnyal. Egy 125 mm-es KS Lev dropperrel. Maxxis gumikkal megyünk, méghozzá a Recon résszel, hátul 2.35-ös méretbe, elől pedig 2.4-jel tubelessbe. Itt a 12 sebességes GX váltónk, hátul is boostos a váz, 148x12, és egy Zitto Ultimate 12-es sor van rajta, XD rotoron. Röviden ennyi a sárkány. Alapesetben ugye a Fox-szal működik, most ideiglenesen viszont ezzel a Judival fog